Dicsértessék a Jézus Krisztus! Isten hozott mindenkit, és szeretettel köszöntök mindenkit, aki eljött erre a különleges alkalomra, és köszöntöm azokat is, akik esetleg közvetítésen keresztül követik ezt a programot. Megkülönböztetett tisztelettel köszöntöm Michael Wallace apostoli nunciust, és William Schaumale segédpüspök urat, és hálás tisztelettel és szeretettel Pierbattista Pizzaballa bíborost, ő boldogsága Jeruzsálem pátriárkáját. Úgy is köszöntjük itt különösen Ferences helyen, mint rendtársunkat. Nagyon köszönjük neki, hogy a sűrű programjába, időbeosztásába belefért ez az előadás, és köszönjük, hogy hallhatunk tőle a szentföldi keresztények helyzetéről, ebben a kiélezett történelmi helyzetben, időszakban. Két technikai közlemény is van az előadáshoz. Az egyik, hogy ugye angolul tolmáccsal, Kis Ádám tolmácsolásában fog történni, és az idő rövidségére tekintettel az előadás után csak a sajtó képviselőinek van lehetősége kérdésekre, és a kérdésfeltevések moderálását majd munkatársunk, Müller Márk fogja irányítani vagy vezetni. Köszönöm szépen, és kérjük az előadás megtartására a pátriárkát. Thank you, first of all. Thank you for the invitation. We had a very intense morning, the official visit, the state visit with the parliament, the prime minister, the secretary of state. It was very interesting to see the commitment of the Hungarian society represented by the different institutional authorities, the commitment of the Hungarians towards the Middle East, especially Christians in the Middle East. Én is nagyon szépen köszönöm a meghívást. Egy meglehetősen intenzív délelőttön vagyunk túl. Ugye állami vezetőkkel találkoztunk, a miniszterelnök úrral találkoztunk, államtitkár úrral találkoztunk, és nagyon jó volt látni azt, hogy a magyar társadalom, és hát ezen keresztül a magyar intézmények, azok milyen erősen elkötelezettek a közel-kelet és a közel-keleti keresztények irányában. And I was invited also now to have a dialogue presentation concerning the life of the Christians in Holy Land. És most pedig ugye azt a felkérést kaptam, hogy kicsit beszéljek a szentföldi keresztények helyzetéről, életéről. So first of all, I want to define about what I talk, about what I don't talk. So where are the borders? Otherwise, because Holy Land can be from Mediterranean Sea to Iraq, it depends. So we have to define Holy Land. Holy Land, I consider what politically now is considered Israel and Palestine. És emiatt elsőként talán azt definiálnám, hogy mi az, amiről fogok beszélni, és mi az, amiről nem fogok beszélni, hogy meghúzzuk ezeket a határokat, mert hát a Szentföldet akár a földközi tengertől az Irakig terjedő területként is lehetne definiálni, de most a politikához is alkalmazkodva azt mondanám, hogy a Szentföld az elsősorban Izraelt és Palesztinát foglalja magában. So of course there is also Jordan, okay, but we have to limit, otherwise we will never finish. És persze ott van még Jordánia is, de most, hogyha ezt elkezdjük, akkor sosem érünk a végére. So, first of all, since we talk about Christians, who are the Christians and how many they are and where they are? És akkor elsőként, mivel keresztényekről beszélünk, kik a keresztények és mennyien vannak? So numbers, first of all, what is considered now Palestine or Palestinian territory means Gaza and West Bank. So, we have about 50, little more than 50,000 Christians of the different denominations. És akkor kezdjük a számokkal, amit Palesztinaként ismerünk, tehát Gáza és Cisjordánia területén nagyjából 50 000 keresztény él.
Then I don't think we are in Franciscan house, I see. Okay. Ferences intézményben vagyunk. I'm Franciscan, so I can say this. Then in what is considered is Israel now, since 48, we have about 130,000 Christians. 130,000. És Izrael területén pedig nagyjából 130 000 keresztények. What the numbers I gave, and in Jerusalem, say Jerusalem is in between. Jerusalem we have about 10,000, little more than 10,000 Christians. Jeruzsálemben pedig kicsivel több mint 10 000. So the number I gave are related to the rooted Christians, autochthon Christians, since always, which are Arab Palestinian, more Arab than Palestinian, Arab Christians. És akkor ezek a keresztények ugye nagy részt inkább arab származású keresztények, arab-palesztin keresztények, inkább arabok. We have also other Christians, but they are, let's say, provisional or transitory presence. Foreign workers, for instance. We have a lot of foreign workers, about 100,000 foreign workers, mostly Filipinos, Indians. And then we have a small community of a few hundred of Catholic Christians also, not only Catholics, from Hebrew origin, Jewish origin. Ezen kívül természetesen vannak más származású keresztények is, akik mondjuk, hogy időlegesen megfordulnak nálunk, vannak például idénymunkások, nagyjából 100 000-en, vannak közöttük keresztények, filipinok, indiaiak, és van egy kis közösségünk, akik pedig zsidó származású keresztények. It is important to stress there's a temporary present provisional present because differently from Europe, the foreigners will never become citizens there. Is by law, and the foreigner cannot. I'm living 34 years in Jerusalem. Every year I have to renew my visa. So the foreigners cannot become citizens. Why in Europe is different? So they remain only temporary present. Azért hangsúlyozom ezt ennyire, mert fontos ezt látni, hogy akik ideiglenesen tartózkodnak az országba, azok sosem kapnak állampolgárságot. Ez eltérő attól, mint ami Európában szokásos, ez törvényileg van szabályozva, hogy az ideiglenesen ott tartózkodók nem kapnak állampolgárságot. Én magam is 34 éve élek a Szentföldön, de minden évben meg kell újítani a vízumomat. When we talk about Christians in our land, we, of course, we include everyone, but our mind is for the rooted autochthon presence, as I mentioned before, with the number I gave. És éppen ezért, amikor keresztényekről beszélünk a Szentföldön, akkor hát egyrészt persze mindenkire gondolunk, mindenki beletartozik ebbe a kategóriába, aki éppen ott tartózkodik, de azért mégiscsak belül elsősorban azokra gondolunk, akiknek a gyökerei is a Szentföldről erednek. So we as Christians are about 1 to maximum 2% of the whole population. I said 50,000 Christians in West Bank, Gaza West Bank, out of 5 million Palestinians. Ez pedig azt is jelenti, hogy a keresztények nagyjából a lakosság 1-2%-át teszik ki. Ugye említettem ezt az 50 000 keresztényt Cisjordánia Gáza területén, mindezt egy 5 milliós lakossággal tudjuk összevetni. The 130,000 Christians in Galilee in Israel are out of about 7 million Jews and 1.5 million Muslims. So we are a small presence. From number point of view, we are a small presence. És ugyanezt látjuk más régiókban is, ahol szintén elenyészően kis százalékban vannak jelen keresztények. So these are the numbers. It's so important to understand that we are talking about rooted presence, important presence, historical presence, but small. Tehát még egyszer a számok, arról van szó tehát, hogy egy nagyon régi, nagyon fontos történelmi jelenlétünk van itt, de egy kis jelenlétről beszélünk. I don't say this because I want to diminish our presence, just to understand the social and political context. Mindezzel nem csökkenteni akarom a jelenlétünk fontosságát, de talán fontos ahhoz, hogy megértsük a társadalmi, politikai kontextusát a jelenlétünknek. So, despite our small numbers, the church is very active,
and the activities of the church are in proportion much more than the number we have. És a kis számunk ellenére nagyon aktívak vagyunk egyházként, hogy mondjam, számarányosan sokkal aktívabban vagyunk jelen. I like to define the Christian presence as extrovert presence, because 90% most of our activities are done for those are beyond the borders of our community. És egyfajta ilyen extrovertált jelenlétként határoznám meg a tevékenységünket, mert a tevékenységünk nagy részét a határainkon túl végezzük. Schools, for instance, there are more than 100 Catholic schools, then also non-Catholic schools, hospitals, all the world of care for the disabilities and the poor realities is almost exclusively done by the Christian Catholic presence. Ez alatt például érthetjük az iskolákat, több mint 100 kifejezetten katolikus iskolát, intézményt üzemeltetünk, és ezen kívül még más felekezetek is tartanak fent egyházi intézményeket. És hát a gondozás, meg kell említeni a kórházakat, és lényegében mindent, ami a gondozás világához tartozik, legyen az a fogyatékkal élőknek a gondozása, a szegények segítése, ezeket szinte kizárólagosan a katolikus egyház végzi. And this is typical of the Christian presence, by the way, in all Middle East, everywhere. Where there are Catholics, where there are Christians, but mainly Catholics, it's very, usually we have also a school, an hospital, or house for disabled, something. The Catholics, especially the Catholic, I don't want to, also others, but Catholics always, they have, this DNA, we cannot just remain here. Just worship, we have to do something for the others. És azt gondolom, hogy ez a fajta jelenlét, ez a Közel-Keleten mindenhol jellemző a katolikusokra, a keresztényekre, elsősorban a katolikusokra, hogy ahol jelen van a közösség, ott működik egy iskola, egy kórház, fogyatékkal élőket segítünk. Persze most így nem akarom ezt kisajátítani, kifejezetten a katolikusok számára, de mégiscsak azt látjuk, hogy valahogy a gondolkozásunknak a magját ez képezi, hogy nem maradhatunk meg a határainkon belül, valamit tennünk kell értük, másokért. The Christian Catholic presence, now Christian presence, let's say, no, I don't want to be too apologetic, the Christian presence also has been very important in the human promotion. For instance, the first schools, absolutely, first school for girls were Catholic schools. És ez a fajta keresztény jelenlét, ez az emberi jogok szempontjából is nagyon fontos. Például az első olyan iskola, amelyben lányok is járhattak, az egy keresztény katolikus iskola volt. The universities, now the Middle East is full of universities, thanks God, but the first university were Christian university, where you prepare and form the leadership. És aztán az első egyetem is például, szerencsére most már a Közel-Kelet tele van egyetemekkel, hála Istennek, de az első ilyen egyetem az szintén egy keresztény alapítású egyetem volt. And we have, for instance, in Holy Land, the Bethlehem University was one of the first universities in Palestine. We have also in Jordan, just to expand the Catholic University of the Catholic Church, the Latin Patriarchate, and so in many other places all over Middle East. És működnek tehát egyetemek Betlehemben, Palesztinában is működik keresztény egyetem, Jordániában is működik egy katolikus egyetem, és még sok más lokációnál is. So this is who we are and what we are doing more or less. Tehát ezek akik vagyunk, és ez az, amit csinálunk, többé-kevésbé. I think we have to finish in 45 minutes, all right? So, just to organize myself. Nagyjából azt hiszem 35 percem van, úgyhogy próbálom itt szervezni a mondandómat. The other aspect is important to say that usually in Europe there is this confusion. The Palestinian Christians are not a people in itself. They are part of Palestinian people. És Európában van egy ilyen bizonytalanság, félreértés ezzel kapcsolatban, hogy a palesztin keresztények nem alkotnak külön nemzetet, népet. Ők palesztinok,
része. I don't know if this is the same, but in Hungary you have Catholics, then you have maybe Orthodox, but both are Hungarian. Nem tudom, talán Magyarországon is egyértelmű, hogy miről beszélek. Magyarországon is élnek katolikusok is, ortodoxok is, ők mindannyian magyarok. So the same is in Palestine. So the Christians, of course, they are somewhat different in their attitude, but they are belong to the same Palestinian people. És ugyanez igaz Palesztinára is. Ugye a keresztények lehet, hogy picit más a hozzáállásuk, de ugyanahoz a nemzethez tartoznak. So so there is no, I mean, when we discuss about the political situation, the people, Palestinians and Israelis, we usually think about Muslims and Jews, but Christians are part anyway, like all the others, are not a third part outside the situation. És amikor erről a politikailag gondolkozunk az emberekről, gondolkozunk akár a jelenlegi konfliktusban is, akkor ugye elsősorban muszlimokról és zsidóságról szoktunk gondolkozni, de ott vannak a keresztények is. Ez nem valami harmadik csoport. So, for you now, if I hope at the end of my presentation you will not understand, it means that my presentation was clear. Complete. Because it's very complicated situation. But anyway, it means that it might possible that Palestinian Muslims and Palestinians agree politically have the same attitude. Palestinian Christian. Bízom benne egyébként, hogy az előadásom végére azt fogják érezni, hogy összezavarodtak, és nem értenek semmit. Ez azt jelenti, hogy teljesebb képet tudtam adni erről a nagyon bonyolult helyzetről. Azt akarom tehát mondani, hogy például elképzelhető az, hogy palesztin muszlimok és palesztin keresztények politikailag ugyanúgy gondolkoznak. It also might be possible, it's not might be possible, it happened, especially in this situation, that Israeli Christians and Israeli Jews agree among themselves about the political situation. So it doesn't mean that the Israeli Christian and Palestinian Christians necessarily agree because they are Christian. És ugyanígy elképzelhető, sőt ebben a helyzetben nagyon is igaz, hogy az izraeli keresztények és az izraeli zsidók, azok szintén maguk között egyet értenek ebben a jelenlegi politikai helyzetben. Tehát pusztán azért, mert mindketten keresztények, a palesztin keresztények és az izraeli keresztények nem feltétlenül fognak egyet érteni. So, this makes especially for us the situation a little more complicated. It's not that simple, black and white, right and left, and so on. És hát ez különösen számunkra ugye eléggé megbonyolítja a helyzetet, nem lehet ilyen fekete-fehéren, jó-rosszban gondolkodni egyértelműen. I think you ought to know what is happening now, right now. Talán fontos beszélni arról is, hogy mi történik éppen most. After the 7th of October, our world changed completely. Október 7-e után a mi világunk az teljesen megváltozott. What happens on 7th October with the attack of Hamas in South Israel and then the retaliation of the Israelis in Gaza changed completely the political, social, religious perspective in all Middle East, especially in Holy Land. És a Hamas október 7-i támadása Izrael ellen, és aztán Izrael megtorlása Gázában, az alapvetően megváltoztatta a társadalmi, politikai folyamatokat. For the Israeli, the attack on 7th October is the most the most serious, most problematic since the 48, since the birth of the State of Israel. Izrael számára ez az október 7-i támadás a legsúlyosabb, legproblémásabb támadás az állam megalapítása óta, 1948 óta. So we have to take in consideration that Israel was created as the house of the Jews. Ugye ezt fontos megértenünk, hogy Izraelt a zsidók otthonaként hozták létre. And where they are protected in their house, in their home. Egyfajta házként, egyfajta otthonként, ahol meg vannak védve. And they discovered that in their house they are not that safe as they thought they could be. És akkor most azzal szembesültek, hogy ebben a házban, ebben az otthonban nincsenek olyan biztonságban, mint várták. So the trauma in the Israeli society
for us it's not that simple to understand. The trauma is very, very deep. És ez a trauma az izraeli társadalomban, talán számunkra ez nem olyan könnyen érthető, de ez egy nagyon mély trauma. On the other side, the retaliation and the bombs in Gaza, West Bank also, but mainly in Gaza, with the more than 20,000 Palestinians killed, and the war is going on, is the worst scenario we had since 48 for them also. És mindezzel együtt a megtorlás, ami most Gázában zajlik, ugye 20 000 palesztin vesztette életét eddig, és a háború még zajlik, és valamennyire ugye Cisjordánia is érintett, az szintén a legkeményebb lépés 48 óta. The reading of the Israeli society, what happened on 7 October, maybe you read in the newspaper and so on, they connect this to the experience of the Shoah. És az izraeli társadalomban, ugye ennek a október 7-i társadalomnak az értelmezése az nagyon erősen kapcsolódik, vagy párhuzamba hozták a Shoával, a holokauszttal. While for the Palestinians, they connect this with what is called Nakba. I mean, the fear of that Israeli want to transfer all of them outside the border of the actual Palestine. Míg pedig a palesztin társadalomban nagyon erősen a Nakba kifejezéssel írják le az élményüket, ami nagyjából azt jelenti, hogy ki akarják őket űzni a határaikon kívülre. So we have two traumatizing reading of the situation. Tehát traumatized reading of the situation. Ennek a helyzetnek két nagyon erősen traumatizált olvasatát látjuk. And I never saw in all my more than 30 years in Jerusalem, I never saw such deep and strong hatred between the two peoples. És én már több mint 30 éve vagyok Jeruzsálemben, de még sosem láttam ilyen mély és ilyen erős gyűlöletet a két csoport között. Now, concretely for the Christians, we have in Gaza about 1,000 Christians. Keresztények szempontjából Gázában nagyjából 1000 keresztény él. They are situated in the northern side of Gaza, that according to the instruction of the army should be evacuated. Israeli army, yes, should be evacuated. És ők elsősorban Gáza északi részén találhatóak. Az izraeli katonaság, hadsereg döntése alapján ugye ezt a régiót kellett evakuálni. But they, after so-called dialogue and negotiation and so on, we managed to keep them there. They are all gathered in the two Christian compound, Orthodox compound about 300, and the remaining in the Catholic compound. They are close one to another. És hát egy tárgyalásos dialógust követően sikerült elérnünk, hogy ők ott maradhassanak ezen az északi részen, és most alapvetően a két keresztény központban gyűltek össze, van egy ortodox központ, itt nagyjából 300-an vannak, és a többiek pedig a katolikus központban, ez a kettő közel található egymáshoz. The northern side of Gaza, including the area where Christians are, is almost completely leveled. That means more than 60% of the houses are being destroyed. All the infrastructure, water, electricity, communication, there is simply nothing. És itt Észak-Gázában, beleértve ezt a területet is, ahol a keresztények találhatóak most jelenleg, ezt lényegében a földdel tették egyenlővé, ezt a régiót. Ez azt jelenti, hogy a házaknak mondjuk több mint 60%-át lerombolták, és ugyanez igaz az infrastruktúrára, legyen szó vízről, elektromosságról, villanyról, kommunikációs lehetőségekről. So it means that all our families living in the compound, they don't have anything more, nothing more. All their houses belongs, everything has been destroyed. Ez azt is jelenti, hogy azok a családok, akik ezekben a központokban kerestek most menedéket, nekik nem maradt semmiük.
lerombolták az otthonaikat. We had about little more than 20 Christians killed in the bombings. 20. Little more than 20. Valamivel több mint 20 keresztény vesztette életét a bombázásokban. And I have to say that the Christians are privileged because we, through the Jordanian royal house, through other, we are able to deliver them, sometimes with some complication, to deliver humanitarian supply. But all the other, almost 2 million, about 2 million people of Gaza, they are almost abandoned. És még ezzel is azt kell mondanom, hogy a keresztények kiváltságos helyzetben vannak, mert különböző csatornákon keresztül, például a Jordán királyi családon keresztül még tudunk nekik időnként humanitárius segítséget juttatni, ellentétben a többi 2 millió gázaival. About 1.9 million inhabitants of Gaza, Gazawi, Gazawis inhabitants of Gaza, are now displaced in Gaza. Most jelenleg 1,9 millió gázai van, akit elűztek az otthonából, akinek el kellett hagynia az otthonát. Many of them are living simply on the street. Because there is no place for all. Nagyon sokan közülük az utcán élnek, mert egész egyszerűen nincs máshol helyük. All the access to Gaza are closed. A Gáza le van zárva, a hozzáférés le van zárva. The only is not open border. Only place which could be open is from Rafah, means the border with Egypt. Az egyetlen csatorna irány, amely nyitva van, ezt sem mondanám, vagy jelenteném így ki, az Rafahból, Egyiptomból. No one can enter, no one can leave. Senki nem léphet be, és senki nem léphet ki. So you have, for instance, some humanitarian cases. You need dialysis and so on. But when the hospital are destroyed, there is no more machine for dialysis and so on. We have to become crazy to find a way to let him arrive outside Gaza to be cured. This is just one example. Many died for this. Died. És például, tehát, hogy időnként ugye humanitárius okokból átengednek embereket a határon, de hogyha valakinek dialízisre van szüksége, ugye a kórházakat lerombolták, a gépek már nincsenek meg, de hogy nagyon-nagyon nehéz átjutni a határon, ilyen célból is nagyon sokan vesztették az életüket emiatt. Only those who have double citizenship and belong to the right countries can get permit to get out. És lényegében csak a kettős állampolgárok, akik mondjuk úgy, hogy a megfelelő országokhoz tartoznak, ők kapnak engedélyt arra, hogy kijöjjenek Gázából. So the humanitarian situation is very problematic now. There are few hospital working, not enough food supply now. People also, especially the children, we are not in the situation of deep starving situation. But I mean, it's very problematic from this point of view. Tehát a humanitárius helyzet az nagyon problémás jelenleg. Működik egy-két kórház, de nincsen elegendő élelmiszer. Nagyon sokan éheznek, gyermekek is súlyosan éheznek ebben a régióban. There are two main problems for the humanitarian point of view: water and fuel. Két fő probléma van humanitárius szempontból, a víz és az üzemanyag. There is not enough water for all. Not to wash, to drink. I mean, because all the local water is polluted, is not drinkable anymore. Nincsen elegendő víz mindenkinek, ivóvízre gondolok, mert ugye a helyi víz az szennyezett. And fuel is necessary because since all the electrical infrastructure is destroyed, you need fuel for the generators. Az üzemanyagra pedig azért van szükség, mert az elektromos hálózatok, villanyhálózatok elpusztítása miatt generátorokról tud működni. But it's very difficult to introduce fuel because there is the fear from the Israelis that the fuel can be used for the Hamas rockets. De nagyon-nagyon nehéz üzemanyagot bejuttatni, mert ugye az izraeliek nagyon tartanak attól, hogy a Hamas rakétákhoz fogják felhasználni. So, to understand how complicated is for everything and so on.
the actual situation in Gaza. Ez talán valamelyest szemlélteti, hogy mennyire bonyolult a jelenlegi aktuális helyzet. The military operation now, the first weeks, the military operation was very heavy bombing, as many already know. Now the heavy bombing is not, is not that heavy as before, let's say. A katonai művelet tekintetében ugye az első hetekben nagyon erős bombázás történt elsősorban. Most talán azt mondanám, hogy ez már nem annyira súlyos a bombázás. Also because the actual part, the center and the south is packed because of the displaced people, and is impossible now to not to hit a lot of people, so they have to change strategy. És ennek ugye az is az oka, hogy most már Gáza középső és déli része, az rengeteg ember keresett itt menedéket, tehát nem lehet úgy bombázni, hogy ne legyen nagyon magas az áldozatok száma, úgyhogy stratégiát kellett váltani. My concern, at least, is not just mine. Our concern is more than one, anyway. First of all, how to get out from this situation, and then what to do after the situation, after the war. A mi fő aggodalmunk a jelenlegi helyzetben az az, hogy hogyan tudunk kijutni ebből a helyzetből, és hogy mit tehetünk utána. The goal of the Israeli authorities is to get rid of Hamas. Az izraeli hatóságok célja az az, hogy a Hamasszal leszámoljanak. But I doubt this is achievable. De én kételkedem abba, hogy ez a cél elérhető. Hamas is an ideology, it's not just a movement or a group or person. And with the bombs you don't destroy ideology, you strengthen the ideology. Mert hogy a Hamas az egy ideológia, az nem csak egy mozgalom, nem csak egy csoport, nem csak emberek, és egy ideológiát nem lehet bombákkal elpusztítani, bombákkal megerősíteni lehet egy ideológiát. Hamas now in West Bank is very popular. Most például a Hamas Cisjordániában nagyon népszerűvé vált. And the other concern is what it will be, how it will be Gaza after this war. És persze a másik nagy kérdés, aggodalom, hogy mi lesz Gázával, milyen lesz Gáza a háború után. Who will be on power? How to rebuild the infrastructure? It will take years. Meanwhile, these 2 million people, what they will do, where they will go, how they will live. There are very concrete questions, and I doubt if someone is able to answer. És a másik, tehát hogy mi fog történni itt Gázában, mi lesz az újjáépítéssel, mi lesz az infrastruktúrával majd. Itt van ez a 2 millió ember, ők mit fognak csinálni, hova fognak menni, hogy fognak élni. Ezek ugye nagyon konkrét kérdések, amikre választ kell találni. I think of our 1,600 Christians are gathered in our compound. Okay, the war will finish. They don't have house. There is no war, nothing. What they will do, where they will go. You cannot rebuild a house in few months because there is no infrastructure, there is no plan, and so on. It will take years. Meanwhile, where they will go? They cannot live forever in the classrooms of the school where they are gathered now, with the children, with the elderly, with the sick, and so on. És hogyha csak arra a 600 keresztényre gondolok, akik most ebbe a központba húzták meg magukat, akiknek nincsen otthonuk, ők hova fognak menni? Egy háznak a felépítése az nem pár hónapba telik, itt a helyreállítás az években mérhető, és nem maradhatnak örökké ott ezekbe az osztálytermekbe, ahol most meghúzták magukat a betegekkel, az idősekkel. I don't want to be too long. This is just because of the translation also makes things sometimes heavy for you first of all, but also for all. Nem akarok nagyon hosszan beszélni, ugye a tolmácsolást is talán fárasztó hallgatni, de... So this, what happened in Gaza, Gaza is dramatic, but in different proportion you can see also in other parts of the Palestine, of the country, and so on. És az, ami Gázában történt, az nyilván nagyon drámai, nagyon látható, de kisebb léptékben Palesztina más részén is megtörténik. I want to say one thing about two other connected subjects. First of all, the use of the language, the second, interreligious dialogue.
És két ide kapcsolódó témát hoznék még be, a nyelv használatát és a vallások közötti párbeszédet. I also personally had a lot of problems from Israeli side, from Palestinian side and so on, for words used or not used. Nekem is személyesen sok problémám adódott Izrael és palesztin oldalon is abból, hogy milyen szavakat használok és nem használok. Was always clear to me, but now became very evident, also very painful, how the word is not just weapon. Word is also attitude that language expresses. És mindig is világos volt ez számomra, de most nagyon fájdalmasan vált élővé, hogy a háború az nem csak fegyverekre épül, hanem egy hozzáállásra is, egy hozzáállásra, amit a nyelv formál. The Israeli society and the Jewish world, generally speaking, are very angry at us because according to them we didn't condemn enough with the right words the tragedy of the 7th of October. Például az izraeli társadalom, a zsidó közösség, az most nagyon dühös ránk, mert úgy látják, hogy nem ítéltük el elég erősen a megfelelő szavakkal az október 7-én történt támadást. And the same from the Palestinian side, we didn't condemn enough with the right words what Israel is doing in Gaza and so on, which is not true. In both cases, it's not true. But we didn't use exactly the words they wanted, but not that we didn't condemn. És ugyanez igaz a palesztin oldalról is, akik úgy érzik, hogy nem ítéltük el eléggé a megfelelő szavakkal a gázai történéseket. És hát egyik sem igaz, azt tudom mondani, de mégiscsak valahogy nem szó szerint, nem pontosan azokkal a szavakkal fogalmaztunk, ahogy ők szerették volna. You are flooded now, especially with the social media and so on, by pictures and words and Twitters and whatever you want of very aggressive, very hatred language, one against the other. És most a közösségi médiában tapasztaljuk ezt, hogy elárasztanak minket a képek, a szavak, a tweetek, ilyen nagyon agresszív módon, nagyon agresszív formában egyik oldal a másik ellen. And also language that is exclusive. In the language you use, you exclude the existence of the other. És hogy a nyelvhasználat az lehet nagyon kizáró is, exkluzív is, hogy kirekesztünk bizonyos csoportokat. And so I saw that as pastor also this is very problematic. Ez lelkipásztorként is nagyon problémás terület. Because if you say that, for instance, all Gazawi are Hamas, you legitimate the aggression to all of them, but it's not true. They are not all Hamas. Mert hogyha azt mondom, hogy minden gázai a Hamashoz tartozik, akkor azzal legitimálom az ellenük való erőszakot. Ez az állítás pedig nem igaz. And the opposite also. The Israelis are not all bomb creators or whatever. So when you use this language, you indirectly authorize also the use of violence in other contexts. És ugyanez igaz persze az izraeliekre is, akik nem egytől egyik, nem is tudom, bombagyárosok. Szóval a bizonyos szóhasználattal jóvá hagyjuk indirekt módon is akár egy bizonyos csoport elleni erőszakot. So it's very important for us as religious leaders to use the proper language. Éppen ezért számunkra vallási vezetőként nagyon fontos, hogy a megfelelő nyelvezetet használjuk. It is not only important to say what you think, but also to think what you say. Nem elég azt mondani, amit gondolunk, hanem azt is kell gondolni, amit mondunk. It's not simple. It's not simple. We made mistakes. I made many mistakes on this. We are learning also. But this is, all these problems of language, the words and attitudes and so on, is also creating a lot of tensions between the communities.
It's not only the weapons and the rockets and the bomb and so on. It's also all these contexts that find expression in all these aspects. Nem egyszerű, ez persze, én magam is hibáztam benne sokszor, de mégiscsak azt látjuk, hogy a nyelv, a szóhasználat az nagyon sok feszültséget szül, nem csak a fegyverek és a bombák, hanem mindez, amiről beszéltem. The other point is the interreligious dialogue. És a másik szempont az pedig a vallások közötti párbeszéd. I'm working in interreligious dialogue since 30 years. Már 30 éve foglalkozom ezzel a területtel. I am member of the Pontifical Council of Religious Dialogue with Judaism and so on, for instance. You're a member. Yeah. Tagja is vagyok a vallásközi párbeszéd pápai tanácsának, kifejezetten a zsidósággal való párbeszéd. Since always I've meeting with Jews and Muslims, interreligious dialogue, conference, symposiums and so on. Ez azt is jelenti, hogy nagyon sok találkozón van a zsidóság, a muszlimok képviselőivel, konferenciákon, szimpóziumokon veszek részt. So in all these years, not just with me, generally speaking, there was a structure of trust and relations, everything. És az elmúlt években nem csak velem kapcsolatban, vagy felém irányulóan, hanem úgy általánosságban is megvolt a bizalomnak, a kapcsolódásnak egyfajta légköre. I don't say that all this now is over, but at least it's suspended. Azt nem mondanám, hogy ez véget ért, de mondjuk úgy, hogy felfüggesztésre került most. The Jewish world felt betrayed by the Christians because they didn't defend them enough for what happened on 7th October. A zsidóság, a zsidó világ az elárulva érzi magát, a keresztények elárulták őket, mert hogy nem védte meg őket a kereszténység eléggé az október 7-i események kapcsán. Muslims are considered not supportive, at least anyway, not in agreement, but not in disagreement always in any way about what happened in the 7th October. They didn't say anything about. És a muszlimokat pedig úgy ítélik meg, hogy hát talán azt nem mondanám, hogy támogatták az október 7-én történteket, még csak azt sem mondanám, hogy úgy ítélik meg őket, hogy egyetértettek vele, de hogy nem mondhatjuk azt, hogy nem értettek egyet a történtekkel, nem ítélték el ezeket az eseményeket. So, and the Christians usually are divided, some here, some there. És a keresztények pedig megosztottak, van, aki inkább idehúz, van, aki oda. Or on in between, so say nothing about. Valahol ott a határvonalon nem is mondunk semmit. But it's a fact that also with the people that for years we worked and talked and met, now we have difficulties. És az tény, hogy azok az emberek, akikkel éveken keresztül találkoztunk, beszélgettünk, velük most elveszett ez a kapcsolódás. So this is quite painful, very painful. És ez meglehetősen fájdalmas, nagyon fájdalmas. And definitely we have to resume our talks, our meetings and so on, but we cannot resume as nothing happened. És persze újra kell kezdeni a párbeszédet, a találkozókat, de nem tudjuk ezt úgy újra kezdeni, mint hogyha mi sem történt volna. I see this as a risk or opportunity. Both. Itt egy kockázatot, meg egy lehetőséget is látok. The risk is that we remain blocked there. A kockázat az, hogy megmaradunk ebben az elakadásban. Opportunity is that now, after all what happened, if you want to talk, we have to address each other in full truth, authentic relations, true, but also, I hope, friendly. A lehetőség az pedig az, hogy a történtek után, hogyha újra egymás felé fordulunk, akkor azt valahogy a teljes igazság fényében kell megtennünk, őszintén, de bízom benne, hogy barátsággal. I feel, this is Jamai's feeling, I hope to be wrong, that it is a moment where we, in the interreligious dialogue, is a turning point. We have to decide if you want to make a passage, step further and deepen in our relation, or remain just a diplomatic level.
És az én személyes érzésem, lehet, hogy tévedek, de hogy most egy olyan ponton vagyunk itt a vallásközi párbeszédben, ahol el kell döntenünk, hogy tovább lépünk, feljebb lépünk, elmélyül-e a párbeszéd, vagy pedig megmaradunk ezen a tisztán diplomáciai szinten. And I conclude with a word of my personal reflection about how to live in this situation for me. És engedjék meg, hogy egy személyes zárszóval zárjam ezt az előadást, hogy hogyan is lehet élni ebben a helyzetben. I mean, because as pastor, to live in this dramatic and divisive situation, how to deal with this, how to live this situation, not just for yourself, but also for the community you are leading. Lelkipásztorként hogyan lehet megmaradni egy ilyen nagyon drámai, nagyon megosztó helyzetben, nem csak önmagunk szempontjából, hanem a közösség szempontjából is. You need a reference point. I mean, we cannot remain suspended and so on. I thought first of all, my reference point should be first of all the Word of God. Szükségünk van egy referencia pontra. Nem függhetünk valamilyen légüres térben. És számomra az elsődleges referencia pont az Isten szava. So the question I ask myself continuously is, in Jesus, what according to Jesus and the relation with Him, what should I do? Remaining faithful to this essential relation. És éppen ezért mindig azt kérdezem magamtól, hogy a Jézussal való kapcsolatom fényében mit kell tennem, hogy kell cselekednem, hogy hűséges maradjak hozzá és ehhez a kapcsolathoz. Because it's very easy to ask the question, what should I say in order not to create problems? Hát azt könnyű megválaszolni, hogy mit kéne mondanom ahhoz, hogy ne generáljak problémákat. So to be honest with myself, with others, what should I do? This is what should lead also my decision. And what to say and what not to say and so on. Hogy őszinte legyek magamhoz és a másikhoz, hogy mi vezesse a mondandómat. So there are three words accompanying me. 3 olyan szó van, ami elkísér. And that I have to learn to keep them together. És valahogy ezeket meg kell tartanom egymás mellett egyszerre. And in the relations with my relations with Jesus, of course. És persze a Jézussal való kapcsolatom terében kell ezt megtennem. Justice, truth and forgiveness. Igen, az igazságosság, az igazság és sorry, what was the forgiveness. És a megbocsátás. Igazságosság, igazság és megbocsátás. Justice is what we need there. Ugye, az igazságosság az, amire ott szükségünk van ebben a társadalomban. We cannot have justice if you are not touched to the truth, because the first way to do justice is to say the truth. És persze ezt az igazságosság magyarul nem is olyan könnyű, ugye, nem is választható el az igazságtól, ezt nem tudjuk elérni az igazság nélkül. But the truth without forgiveness can be just an accusation. De az igazság megbocsátás nélkül az gyakran csak valami ellenállás lesz. If you put the other one in front of the truth, but we are not ready to forgive, this, I mean, you don't open horizons, you close them. Hogyha a másikat oda állítjuk az igazság elé, és nincsen bennünk megbocsátás, akkor azzal általában nem horizontokat nyitunk, hanem bezárunk. So it's not simple to keep these three words together. Tehát nem olyan könnyű megőrizni ezt a 3 szót egymás mellett. We have to respect also the time, not this moment of justice and truth, this moment of forgiveness, not necessary at the same moment. És forgiveness require journey sometimes. Valahogy az időt is tiszteletben kell tartanunk, hogy nem mindig ugyanaz ennek a 3 fogalomnak az ideje, az igazságnak, az igazságosságnak és a megbocsátásnak az ideje. Ugye a megbocsátás az néha egy hosszabb utat igényel. But this should be the attitude that should guide me in these terrible days. De ez az a hozzáállás, aminek ezekben a szörnyű napokban vezetnie kell engem.
Köszönjük boldogságának ezt az előadást és személyes megosztást. És most akkor a sajtóhoz fordulok. Köszönöm a Ferences média nevében, hogy többen elfogadták a meghívást. Készfeltétellel lenne most lehetőség kérdéseket feltenni. Marti Zoltán, 777 blog. Tiéd a mikrofon. Dicsértesek a Jézus Krisztus, 2 kérdést szeretnék feltenni. Egyrészt lát-e arra esélyt, hogy a keresztény egyház az önvezetésével egyfajta hidat tud ebben a mostani konfliktusban képezni, és igen, akkor Ferenc pápával milyen beszélgetései voltak, amelyek a nyilvánosság számára is tudhatóak, mit tesz a katolikus egyház azért, hogy béke legyen a Szentföldön. Másrészt pedig az egész világon elterjedt az a nyilatkozata, amelyet tett, amelyben saját magát felajánlotta az izraeli gyermekekért cserébe, akiket Gázába hurcoltak. Volt-e bármilyen reakció, akár a palesztin kormányzat, a Hamász részéről, akár Izrael részéről ennek a nemes felajánlásnak a kapcsán? Milyen visszajelzéseket kapott? Köszönöm szépen. Now, please. There are many channels, many channels of. There are many bridges, small bridges, big bridges, and so on. Bridges for trucks, bridges for bicycles, and so on. But the bridges, in this case, their negotiation relations and so on work if they are not public. But I can say that there are many attempts from the international community, states, and also churches on this aspect. I hope that some of these channels at the end will work. Till now, the positions are very far one from another, also because, once again, the trust is not there. So in all the negotiation, even if there are not direct negotiation with mediation, we need minimum of trust and also will to get out from this situation. So it's not simple, but I think with the time, because also the tragedy we are living, will bring both sides to a conclusion that it's necessary to do something. So, and because there Tehát sok csatorna van, és sokféle híd van, vannak ugye egészen kicsik, meg nagyobbak is, van, amin egy teherautó is át tud hajtani, másikon csak egy bicikli. A tárgyalásokkal kapcsolatban azt tudom mondani, hogy ezek akkor tudnak működni, hogyha nem nyilvánosak ezek a tárgyalások. Annyit el tudok mondani, hogy sok kísérlet van állami és egyházi szinten is, különböző egyházak is tesznek kísérleteket, és bízom abba, hogy ezek idővel sikerre is vezetnek majd. Jelenleg azt látjuk, hogy a pozíciók azok nagyon távol állnak egymástól, és itt megint kiemelném a bizalmat, illetve a bizalom hiányát, amire nagy szükség lenne a tárgyalásokhoz. És hát ebből a helyzetből nem is olyan könnyű kikeveredni. Azt hiszem, hogy itt majd hosszú vagy időre lesz szükség ahhoz, hogy előre tudjunk lépni, de bízom abban, hogy ebbe a tragédiába előbb-utóbb mindegyik fél belátja azt, hogy megoldásra kell törekedni, előrelépésre, közeledésre van szükség. With Pope Francis, we talk about this issue. I cannot enter into details. According to the second question exchange and so on, also the same answer is that there are things that is better to keep private, not public. Thank you very much. És tehát Ferenc pápával is folytattunk erről beszélgetéseket, itt megint részleteket nem mondhatok, és sajnos a második kérdése is ez a válaszom, hogy ezt jobb megválaszolatlanul hagyni most. Thank you. További kérdés van-e még? Egy vagy két kérdés belefér. Hallottuk a pátriárkától, hogy hány iskolát, kórházat, intézményt működtetnek, kevés helyi keresztény van. Hogyan tudják működtetni, mi a felelőssége a világ kereszténységének, és érzi a világ kereszténysége, hogy a Szentföldet támogatni kell. Tehát hol tartanak
a segítséggel? Ez az egyik kérdésem. A másik kérdésem pedig, hogy a magyar odafigyelés a Szentföldre, hogy ön Magyarországra látogatott állami meghívásra. Ez mennyire egyedülálló, vagy pedig más országokkal is, más országok keresztényeivel, politikai hatalomgyakorlóival megvan az a kapcsolat, hogy a Szentföldért felelősséget éreznek? The churches in our land, because of the small numbers, of course, are not self-sustainable. Of course, we have activities there that should be, we try to let them more as sustainable as possible, but it's not possible. So we are supported as church from the churches all over the world. There is, for instance, the Good Friday collection, the Knights and the Dames of the Holy Sepulchre also are supporting, and there are many other Christian institutions, association, group, movements that are supporting us and allowing us to do what we are doing. I mean, otherwise we couldn't do this. Igen, tehát a szentföldi kereszténységnek nagyon alacsony a száma, éppen ezért nem tud önfenntartó lenni. Természetesen vannak törekvéseink, tevékenységeink, amivel a fenntarthatóságunkat ilyen szempontból próbáljuk növelni, de a világ kereszténység az támogat bennünket, ugye a nagypénteki gyűjtéseket, lovagrendek gyűjtéseit, keresztény csoportok támogatását emelném itt ki elsősorban, akik világszinten is támogatnak bennünket. Concerning the Hungarian help, it is quite unique. Of course, other states support, but not in the same way, because usually the civil states don't support churches. They go through other ways and so on, but very small. The Hungarian help is something quite unique, let's say. I told them this morning that they are not normal, you know. And it seems to me that they are proud of it. Okay, this is quite unique. Of course, there are other associations, especially German association, United States, and so on. But a state supporting the Christian presence directly is the unique case. A magyar támogatás az meglehetősen egyedi. Természetesen kapunk más államoktól is támogatást, szoktak érkezni állami támogatások, de hogy ezeknek a módja az nagyon eltérő tud lenni. Az, hogy egy civil állam az közvetlen támogatást nyújt egyházaknak, az meglehetősen egyedi. Általában ugye más csatornákon keresztül szokott érkezni ez a támogatás, ami tehát itt Magyarországon történik, az egyáltalán nem átlagos, ma mondtam is az állami megbeszélésen, hogy nem normális, és úgy tűnik, hogy erre még büszke is a magyar állam, hogy így biztosítja ezt a támogatást. Tehát meglehetősen egyedi ez a fajta támogatás, amit nyújtanak. Természetesen tehát érkeznek Németországból, Egyesült Államokból is érkeznek támogatások, de ez a közvetlen formája, amit itt Magyarországon látunk, ez egyedi. Köszönjük szépen a válaszokat, köszönjük a kérdéseket. A program feszességére való tekintettel ennyire volt most lehetőség, és nagyon köszönjük még egyszer pátriárka úrnak, bíboros atyának, hogy eljött közénk, azt hiszem, hogy nagy tapsal. Ezt megköszönjük. Este fél hétkor Szentmise. Működik? Jó. Tehát fél hétkor Szentmise a pesti Ferences templomban, a szentföldi keresztények javára gyűjtjük az adományokat ott a Szentmise keretében, és ott még lehet találkozni pátriárka úrral. Minden jót, szép estét mindenkinek!